Welcome to the Daily Guidance Meditation Podcast with a Realized Master. These meditation talks were recorded during intensive spiritual retreats with Satguru Sirio Ji. Therefore, they might contain some specific teachings and wisdom for life to be taken into consideration. Each recording begins with a mantra to bring you into a favorable condition for the inner journey. This initial mantra is followed by a brief talk in which the process of meditation is explained to you. After the talk, keep meditating at least for 15 minutes, and if you like it, continue, increasing the time by and by as you proceed. So now you are left with nothing else to do but close your eyes, relax, listen, and let meditation happen. One of the big questions nowadays in the scientific world is, does the brain provokes or creates consciousness, or is consciousness an independent factor from the brain?
Manapság napjaink egyik nagy kérdése a tudományos körökben, hogy az agy hozza létre a tudatosságot, vagy a tudatosság valami független, önálló valami. The thing is, brain creates the mind and the thoughts, or let's say the mind and the thoughts uses a vehicle, the brain, to function. Az igazság az, hogy az agy hozza létre a tudatot és a gondolatokat, vagy mondhatnánk úgy is, hogy a tudat és a gondolkodás az agyat mint egy eszközt használja. But the consciousness is something else, has nothing to do with the thinking process. De a tudatosság az valami más, annak semmi köze a gondolkodási folyamathoz. If we analyze ourselves, we will find that we are not this body. Hogyha megfigyeljük magunkat, akkor rájövünk, hogy mi nem ez a test vagyunk. We are not this thinking mind. Nem ez a gondolkodó elme vagyunk. We are just conscious entities. Csak tudatos lények vagyunk. And this consciousness or spirit emerges mainly when the mind is completely at rest. És ez a tudatosság akkor emelkedik fel, amikor a tudat teljesen elpihen. So there is no question of the brain or mind creating consciousness. It is brain and mind that obfuscate or occultate the consciousness. Nem az a kérdés, hogy az agy és a tudat hozza létre a tudatosságot, hanem hogy hogyan nyomják félre a tudatosságot. So, if we want to experience the field of consciousness, we have to still the mind, we have to make it very peaceful and eventually silent. Hát, ha meg akarjuk tapasztalni a tudatosság mezét, akkor nagyon békéssé és csendessé, teljesen csendessé kell tennünk a tudatunkat. Then we won't have to wait the time we die to see if our consciousness survives the death of the brain and mind. Akkor nem kellene a halálunk pillanatáig várni, hogy megtapasztaljuk, hogy a tudatosságunk túléli a testünk, a tudatosságunk túléli a testünket és az elménket. We will know even now that as soon as the mind becomes completely switched off, then the consciousness, the spirit, the soul, they become the most prominent factor in our awareness. Most is megtapasztalhatnánk, hogyha teljes mértékben elcsitul az elme, akkor a tudatosság, a szellem, a lélek az teret kap és kiemelkedik. So this is what we want to do now. Ez az, amit most tenni akarunk. We want to sit peacefully, very relaxed, very much at peace. Békésen, ellazultan akarunk ülni, nagyon békében. At the same time, we want to be very conscious, very aware of what's going on. De ugyanebben az időben nagyon is tudatosan, éberen afelől, hogy mi történik. We want to fully focus our attention because by doing so, the mind stops thinking. Teljes mértékben a tudatosságunkra akarunk összpontosítani, vagy összpontosítani akarjuk a tudatosságunkat, mert így módon az elme abba hagyja a gondolkodást. Even when we are staring at something in nature, maybe a beautiful sunset or a beautiful flower or anything we like, that catches our attention, when we are there engrossed, looking at that something, we don't think, we are like enchanted. Még akkor is természetes módon, hogy ha valamit szemlélünk, ami lehet egy szépséges naplemente, vagy egy virág, hogyha természetes módon oda megyünk és elkezdjük ezt szemlélni, ami lenyűgöz bennünket, akkor sem gondolkodunk.
In the same way, when we close our eyes, we should be enchantedly looking in the middle of what we see in front of us. Tehát hasonló módon, amikor lehunjuk a szemeinket, ugyanilyen elbűvölten kellene arra tekintenünk, amit magunk előtt látunk. We should become very busy looking and looking and looking in the center. Nagyon le kellene kötnünk magunkat azzal, hogy csak kitartóan egyfajtában a középpontba figyelünk. Because as far as we look, we don't think. Mert egészen addig, amíg figyelünk, nem gondolkodunk. The mind begins thinking again if we stop looking. A tudat akkor kezd el ismét gondolkodni, hogyha abba hagyjuk a figyelést. So let us persistently, mindfully keep looking in the center. Kitartóan, áthatóan nézzünk folyamatosan a középpontba. Beside this, we can help ourselves further by repeating this Simran continuously. És mindemellett, hogy tovább segítsük magunkat, ismételhetjük folyamatosan a Simrant. So in between the looking and the repeating, there won't be any space for the mind. Tehát a figyelés és az ismétlés között nem lesz egyetlen semmi más sem jelen a pillanatban. After some time, the inner vision may open and we may experience blissful visions of light. Egy idő után a belső látás megnyílik, és a fény örömteli vízióit tapasztalhatjuk meg. And this will have such a healing, such a peaceful, such a beautiful effect on us. És ez olyan örömteli, szépséges hatást gyakorol majd ránk. We know what it means to be really alive, to be really, let's say, intoxicated, blissful. Tudni fogjuk, hogy mi az valóban életben lenni, megmárosodva lenni. So let's keep meditating like this. Meditáljunk hát így módon. By praying to our beloved Sadgurus that they may help us and shower the blessings on us. Imádkozva szeretett Sadguruinkhoz, hogy jöjjenek el és záporozzák el az áldásukat.